Számozott listát szeretnél készíteni Excelben vagy Google táblázatokban? A Sequence függvény nem csak gyors, de sokkal rugalmasabb is, mint a kézbeírás. Most mutatok 4 alapfunkciót. Az első példánk a legegyszerűbb. Ez a képlet egy oszlopban 10 darab számot generál, 1-től indulva, egyesével növekedve. Ez a legalapabb felhasználási mód, de már ez is hasznos lehet, ha például egy listát vagy táblázatot szeretnél sorszámmal ellátni. A második példában megnöveljük a lépésközt. Ezzel a képlettel 10 számot generálhatunk, de itt már 10-esével növekedve. 1, 11, 21 és így tovább. Ez jól jön például, ha egyedi azonosítókat generálsz fix távolsággal. Most, hogy már 2 példát láttunk, nézzük, hogyan épül fel a Sequence függvény. Az alapszintaxisa így néz ki. Az első érték hány sort generáljon, a második hány oszlopot, ha nem adod meg, marad egy. A harmadik honnan induljon, például 1-től, 10-től, 100-tól. A negyedik mennyivel növekedjen, ez a lépésköz. És a jó hír, ezek közül elég csak az elsőt megadni, a többit akár el is hagyhatod, ha nincsen rá szükséged. A harmadik példában töltsünk fel egy 10x3-as mátrixot. Ez a képlet egy 10 soros, 3 oszlopos táblázatot hoz létre, amelyben a számok balról jobbra, majd fentről lefelé növekednek. Természetesen a kezdőérték és a lépésköz itt is szabadon választható. Ez akkor lehet hasznos, ha több oszlopos sorozatot szeretnél gyorsan kitölteni. Bár bevallom, gyakorlati használat eddig nem sokszor láttam, de a függvény képes rá. A negyedik példa már kicsit izgalmasabb. Ebben a képletben a kezdőérték egy dátum, azaz 2025. 7. hó 1-e, és innentől kezdve minden sorban egy nappal növekszik. A Sequence ilyenkor mint dátumgenerátor viselkedik. Ez jól jön például heti tervezéshez, vagy automatikus naplózáshoz. Ha hasznos volt, iratkozz fel a csatornára még több digitális tippért.